nem szállt át rád rólam semmi. Vagy pedig Ronu eltereli a gondolataidat. Szerintem az a lány kedvel téged. Bolond vagy. Észrevettem, hogyan vicsorgott rád. Ha egy nőstény sárkány megfelelő párra talál, rátámad a farkába. Remélem ez a hagyomány köztünk nem fog elterjedni. Te is kedveled. Egyre jobban kötődünk egymáshoz, a fájdalom volt az első. De most már érzem, hogy zakatol a szíved, ha a közelében vagy. Egy gyilkos varázsló üldöz már. Persze, hogy zakatol a szíved. Egy igazi lova keményen edzem, és nem kalandozna el a figyelmet. Évek óta edzem, te beszélő gyerektársad. Hogy? Ne hiszed! Megint elhamarkodottan ítélték. Vánc? Mi? Nem érzel semmit? Csak csékulandozol. Jó látni, hogy találtatok időt a bolondozásra. Gyere, Lon talál